Sziasztok! Lada vagyok, 2 éve tanulok magyarul, és ebben a videóban szeretnénk beszélni háborúról. Nagyon nehéz lesz ez a téma nekem, és szeretném hangsúlyozni, hogy ez nem lesz politikai videó. Én csak általános ember vagyok, és az én élményeimről szeretnék mesélni nektek. Szóval Isten hozott. És most, nem tudom miért, de azt mondják az emberek, hogy hát van ilyen conspiracy theory, nem tudom, hogy mondjam magyarul, hogy magyar vagyok. Mi a fene tényleg? Mert hát nem vagyok magyar. És ezért ebben a videóban is szeretnék előről kezdeni. Ukrajna kelet részéből származok, Zaporizsja megyéből. Ott megszülettem, felnőttem egy kis városban. Ilyen természetes, nagyon kellemes. Óviba ott jártam, suliba ott jártam, és minden nyáron az Óvi tengerhez mentünk. Nagyon jó volt az egész családommal. Szeretem azokat az élményeimet. És aztán 1 évig USA-ban laktam, de ez hát más videó lesz róla. És 2021-ben átköltöztem Lvivben. Ott tanultam egy egyetemen, és néha hazamentem. 24 órát utaztam. Nagyon utáltam, nagyon, hogy olyan, messze volt, és utoljára otthon voltam, mikor? Február 14-én 2022-ben. Nem is tudtam, hogy ez lesz az utolsó alkalom, amikor látom a rokonaimat, a macskámat, kutyámat, barátaimat, és a házamat, mindent. És télen már tudtuk azt, hogy az orosz katonák már határon vannak, és nem tudtuk azt, hogy tényleg fogják csinálni azt, amit csináltak. És akkor mentem Lvivbe, mert nyilván ott tanultam, és kollégiumban laktam, amikor elkezdődött a háború. És arra emlékszem, amikor felébredtem, azt hallottam, hogy valaki kiabál. Nagyon hangosan azt kiabálta, hogy ébredjetek fel, elkezdődött a háború. És nagyon gyorsan futottam az ablakhoz. Ránéztem 15 percet, nem is tudom, szerintem többet is, és csak sírtam, bőgtem. Féltem tőle, hogy tényleg azt gondoltam, hogy ebben a pillanatban minket fognak támadni. Igazából nagyon rossz volt. De a szobatársam Lviv mellett lakott, és ezért nagyon gyorsan bepakoltuk a cuccainkat. Nem is hoztam sokat, csak pár pólót, pár nadrágot. Ennyi volt. És laptopomat is persze. És mentünk az ő városába. Dugók voltak. Igen, minden volt elfoglalt. És aztán az ő családjával, mert az ő családjának volt ilyen nagy kocsi, 8 személyes, tudtam velük menni, és az volt a terv, hogy Lengyelországba megyünk. Akkor mentünk a határra, és nem tudom elmagyarázni, milyen kaotikus volt. Mindenki kiabált, mindenki vitatkozott. Úristen, tényleg nagyon-nagyon rossz volt, borzasztó. És akkor ott álltunk 12 óráig, és még mindig a férfiak tudtak kimenni az országból, de éjfélig
szóval nem volt olyan, kevés kevés idő volt, igen. És igazából, amikor már Lengyelországban voltunk, nem tudtunk aludni, nem tudtunk enni, nem tudtunk csinálni semmit, csak álltunk, ültünk, igen, és híreket hallgattunk. Lengyelül, igen. Nagyon féltünk tőle, mi lesz. És a legrosszabb dolog, hogy azt gondoltam, hogy az én családom veszélyben van. Nagyon sírtam, és a nővérem Kijevben lakott, felhívott engem, és azt hallottam, ilyen repülő hangokat, és azt mondta, hogy a feje felett repülők vannak. Igen. És az anyukám még mindig városunkban volt, és a mi városunk nagyon mellett van Oroszországhoz, és azt mondta, hogy nem volt villany, nem volt internet, nem volt víz, semmi nem volt, és csak sötétben ültek. Pár nap múlva tudott kimenni a városunkból, és aztán, nem tudom, 4 nap múlva oroszok bementek a mi városunkba, és elfoglaltak, és most is el van foglalva, és a mi házunkban laknak, és nagyon furcsa ez a gondolat, hogy a te ágyadban valaki alszik, és lehet, hogy kidobtak az én cuccaimat, vagy loptak valamit, és olyan tényleg nagyon furcsa érzésem van. De minden jó. Nem minden, de az a jó része, hogy az anyukám tudott kimenni, mert akkor például az ismerőseim meghaltak, mert az oroszok, amikor valaki próbált kimenni a városunkból, akkor lőttek meg őket, és tényleg ismertem azokat az embereket. Nem olyan jól, persze nem voltak barátaim, de tényleg volt ilyen, és nagyon féltem, hogy az anyukámmal is fog történni valami hasonló, de minden jó. Tudott kimenni, és akkor Lengyelországba ment, és együtt voltunk, és akkor együtt utaztunk Olaszországba, mert ott lakik a nagynénim, és 7 hónapig ott voltunk. Olaszul tanultam, de elfelejtettem mindent, igazából csak kicsit tudok beszélni, és sokkal jobban értek, de igen. És a nővérem is ki tudott menni, csak nagyon ideges voltunk, nagyon stresszes volt. Nincs sok ismerőseim, aki katona, csak pár osztálytársam, pár barátom, de még mindig élnek. Ez nagyon furcsa azt mondani, igazából. Nem jó, persze, de legalább léteznek. És sok barátom még mindig Ukrajnában lakik, és tényleg nem tudom, mi lesz velük, mikor fogunk találkozni, mi lesz általában. De tényleg reméljük, hogy minden jó lesz, hogy vissza fogunk menni a városunkba, és nem lesz veszélyes, és hogy Ukrajnába fogunk menni.
Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Nagyon fontos nekem ez a téma. Írjatok le a ti gondolaitokat, de kérem szépen, hogy maradjatok udvariasak. És köszönöm szépen. Sziasztok!